Jó reggelt, itt Ávri, 22. májusban. Utazok Hederától Natanyába. Ez a vidék itt hívjuk Hefer völgy. Meg Hefer héberül. Hefer ez bibliai név, és völgy ez völgy. Remélem, hogy fogtok élvezni a utat. Itt van sok mezőgazdaság, az úton van sok kibuc, és minden is falu, és lehet látni, hogy nyitott a kilátás. A jobb oldalon lehet látni ezeket a eukaliptuszok, ezt hívják a Hedera erdő.
mert most mentünk ki Chederából, és ezeket a eukaliptuszokat ültettek már több 120 éve, több mint 120 éve, 130, mert itt volt, teli volt mocsorokkal, és a eukaliptusz az nő nagyon gyorsan, és azt hitték, hogy fognak itt ültetni eukaliptuszt, akkor fogja inni a mocsorokat, a vízet, a mocsorokat, de ez nem sikerült, mert ez nem issza a vízet olyan sokat, de ez mi nyertünk, ez az erdők és ez a sok fa, ez nagyon szép, és nagyon jól csinált a levegőnek, tisztítja a levegőt, akkor jó, eukaliptusz. Lehet látni, hogy az egész út itt teli van mindenféle falukkal és kibucokkal, és lehet látni, hogy az egész diaszpora Európából és Ázsiából és a közel-keletből ideér. A bal oldalon van nekünk a lengyel és orosz származó zsidók, itt a jobb oldalon van már a Jemenből származott zsidók, és elől ott is van a bal oldalon, fogjuk látni, ott is Jemenből jöttek, és ha fogunk folytatni az utat, akkor ott fog lenni Haogen kibuc és Ma'abarot kibuc, hogy ez magyar származó zsidók. Akkor itt van, mint a Shachmat lap, vagy Damka lap, mindenféle ilyen íze. Itt van a bal oldalon, ez is Eliachin, ez Jemenből zsidók származtak ide, és teli van itt mindenféle származatú zsidók. A jobb oldalon ez a Bougainvillum, ez itt Izrael, a bal oldalon is van, ez itt Izraelbe elfoglalta a útokat, és teli van Izraelbe, nagyon szép virág az én véleményem.
bal oldalon fog jönni Haogen. Haogen, ez egy kibuc. Az anyám volt itt az elsőkbe, jöttek Magyarországból, és itt építettek egy kibuc. A kibuc, aki nem tudja, ez egy szocialista módszer élet. Én mindig mondtam, hogy a kibuc az az igazi szocializmus a világon, az első szocializmus a világon, mert ez igazi szocializmus volt, mindenki dolgozott mindenkinek volt ugyanaz a háza, ugyanaz a öltötkezés, és azután, amikor kezdtek fejlődni, és már voltak autók és kocsik, akkor mindenki kapott pár órát, akinek kellett, beírta magát, és állt a sorba, és kapta azt a kocsit, utazni mondjuk Tel Avivba, vagy valahova. Ez a kibuc is. Ma a kibuc is még működik, de már más formában. Ma már mennek és dolgoznak kint, és a pénzt hozzák a kibucba, és amennyit hozol pénzt, ezt kapod alután, nem az egész pénzt, amikor leviszik az egész a kiadást, ami marad, megkapod a pénzt. És a kibucban mindig volt valaki, aki pár ilyen fontos ember, akinek volt az a drive, akinek volt a motiváció csinálni, és a kibucok voltak a legerősebb gazdasági települések itt Izraelben, de a kapitalista kormány próbálja elpusztítani a kibucokat, de ez nem sikerül, mert a kibucok nagyon erősek. Van nekik nagy gyárok, mondjuk itt van Haogen, ez van nekik plastikgyár, tapétákat, ők szállítottak tapétákat Olaszországra. Hogyha olaszok voltak erősek a világon a tapétákban. De és van nekik mezőgazdaság természet, volt nekik a dinnye, a leghíresebb dinnye a világon, és ezt szállították Angliába a szezon előtt, mert nekik volt olyan fajta, ami érett a szezon előtt, akkor Angliába a királynő evett ebből a melonból, és nagyon gazdagok voltak, de ma ez már más. De van motiváció, van csinálni dolgokat, nagy gyárok, van asztalos gyár, van mindenféle.